Minden szamaján zán, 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 az inni mala hungári, mahári, nizára, zári, jandi, zári, nizára, zagoró, gáró, zúgyi, zsidó, zsömmé, bibbi, nem lelú, zagó, jézú, zsidó. Nála szúgyi, zsidó, na, jina, zsidó, zsidó, mázsik, orá, zsidó, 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 bre, zsidó, mámi, zagoró, bémá, divá, dáki, nikájá, bígén, zahom. Vaká, bígén, zán, szidá, bígén, zán, szárvá, bígén, zári, szóan, jézú, zsidó, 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 Zanyi jönan dönyi nönam la zanyi bari dani nyam dönyi dagi jönyi dönyi bezu nanyi. Dola bezu zanyi numeri zanyi jönan dönyi nönam la zanyi bari dani nyam dönyi dagi jönyi bezu nanyi. Dola bezu zanyi numeri samzarva dani jönyi shamba nanyi suyi rangi jönyi roi giva jönyi dagi jönyi bada jönyi bezu nanyi zingu ozu aji beji jönyi meru dani rani jönyi dönyi bari. Sanyi jönyi nemi nemur vayi nöngi nam la jönyi nanyi bari jönyi nam jönyi nam bada loyi zeda jönyi dava chi jönyi tüm monte bayi chi chi kolo kodu. Na, sziasztok! Na, ez az volt a szerencse, hogy Csungtuku hallom adott egy Guru Rinpoche beavatást, igaz? Kinek van meg? Kinek nincs? Semleges? Oké, <Okay. tos> szóval egyébként közös a gyökérlámánk, tehát ő is Pena Rinpoche-nak a vonalából jön, én is, úgyhogy valami közös témánk van. Hogy ki volt Guru Rinpoche, azt gondolom mindenki tudja. Igaz? Padma Sambhava, a lótuszban született. Tehát a Buddha, amikor haldoklott, mondta, hogy ne sírjatok, mert jön valaki nálam sokkal erősebb. Igaz, a Buddha inkább szutrát tanított. A harmadik tanításakor valami tantrát tanított, de nem sokat, mert az a helyzet a három járművel, hogy laikus szemben nézve ellentétesek. Igaz, a Theravada, a szerzetesi fogadalom, ne ölj, ne lopj, ne szexelj, stb. A Mahayana az ürességgel, a Vajrayana a Tumong Maimbétékpá, a nem átlagos jármű. Igaz? Ott semmi sem normális. Igaz? Úgyhogy a három jármű laikus szemmel eléggé ellentétes. A valóságban három emeletes ház, igaz? Persze, hogy a második emelet az elsőn van. Ezért nem szabad lenézni az alsóbb járműveket. Tehát a Buddha inkább szutrát tanított. Tanított tantrát is, de nagyon keveset. Igaz? A Guhyasamaja tantra, az meg a Buddhától jön. Guru Rinpoche viszont nem foglalkozott a szutrákkal, azaz ő kimondottan csak tantrát tanított. Igaz? Valami 12 vagy 24 évvel született a Buddha után. Nem lehet tudni, mert több időszámítás van. Tulajdonképpen azt sem tudjuk, hogy a Buddha melyik századba született. Igaz, mert több időszámítás van, de nem az fontos. A fontos az, hogy született és tanított. Ez a fontos. Emlékszem történelmből, amikor elvágtak, hiába tudtad az egész leckét, de elvágtak, mert nem tudtad a pontos évszámot. Kit érdekel, hogy most 1748 vagy 47? Szóval Guru Rinpoche született kb. A Buddha halála után, igaz?
12 vagy 24 évvel. Lehet, hogy a kettő ugyanaz, mert két időszámítás volt Indiában, az egyik számította az elsős évszakokat, ami fél évente van, úgyhogy lehet, hogy ugyanaz. És hát azóta ugyanabban a testben van. Tehát Gurumpocsi esetében nem is beszélhetünk múlt időről. Szó szerint ugyan, ezt úgy hívják, hogy Pome Yeshegyi Gyalu. Igaz? Az a szivárvány test, amelyik transzferes, vízéres. Vitte a testét magával. Tehát nem is kellett meghajon, hogy povát csináljon, hanem vitte a testét magával. Igaz? Kb. 60 évig tanított Tibetben, az elég sokat lehet tanítani 60 év alatt. Tehát Tibet az az ország, amelyiknek teljesen átadta az egész vonalat. Igaz? Úgyhogy főleg a Nyingma és a Kagyü vonal megőrizte a hagyományát, igaz? Hát minden vonalban valami van, tulajdonképpen mindegyik vonal tőle jön. Tsongkhapa is Gurumpocsénak az inkarnációt, Atisha is Gurumpocsénak az inkarnációt, ez tény. Ezt a Dalai Lama is aláírta. Virupa is az ő inkarnációja volt, tehát a Sakya vonal is tőle jön. Padampa Sanyé is az ő inkarnációja volt, tehát a Csű vonal is tőle jön. Tehát mind a 8 vonal Tibetbe tőle jön. Igaz? Érdekes, amikor olvastam Taranátának az indiai buddhizmusát, meg sem említette Guru Rinpoche, és nem értettem, hogy itt mi van. Aztán később tudtam meg, hogy ő írt 3 könyvet csak Guru Rinpocheről. Meg is említette a történelemkönyvben, hogy őt majd máshol írja le. És ott azt írta Taranáta, hogy nem volt egyetlen Mahasiddha Indiában, amelyik nem kapott tanítás Guru Rinpoche-től. Vagy élőben, vagy vízióban, de olyan nem volt, aki nem tanított, nem kapott tanítást Guru Rinpoche-től. Tehát nagyjából tudjuk, hogy kivel van dolgunk. Igaz? A 7 soros ima. Adsz egy lapot, kérlek, mert nem tudom. Cikdün szördép tibetül, szó szerint azt jelenti, hogy 7 szavú ima. De mit csináljunk? Na, 7 sor. Ez az invokációja. Értjük? Hát te érted, jó. Summoning. Hogy, mit csinálsz magyarul invokációma? Meghívod. Esküvő? Megidézed. Megidézed. Hát azt mondta, hogy meghívod. Amikor Guru Rinpoche megszületett, gondolom mindenki tudja, hogy nem voltak szülei. Hát egy lótuszba született, 8 évesen, Amitabának a szívéből. Elég direkt villamos járat, igaz? A dákinik millió számra már énekelték ezt az éneket, ezt a 7 soros imát, tehát az eredete a 7 soros imának nem földi eredetű, igaz? Megnéztem az összes Petőfi verseket, nem volt benne. Guru Rinpoche 60 évig volt Tibetben, tehát ez az egész tibeti nyelv át van itatva megvilágosult lényekkel. Több mint 1000 éven át. Tehát egy megvilágosult nyelvről beszélünk. A dharma nyelv és a beszélt nyelv nem ugyanaz. Úgyhogy ne csodálkozzatok, hogyha tibetivel beszélek, nekem nagyon határolt, nem igen értem. Attól függ, hogy melyik völgyből jött különben.
De a darma nyelv az egyáltalán nem változott. Tehát ezer valány év, a 7. század óta semmit nem változott. Értem? Tehát, ha tibetiül mondjuk, akkor szó szerint a szájából kijött transmissziót mondjuk tovább, igaz? Hát itt le van fordítva, hét soros ima, de ez a külső fordítás. Na most van külső, belső, titkos és még titkosabb. Tehát általában négy színvonal van. És ezek megfelelnek a különböző tántráknak, a négy tántrának, igaz? Tehát ugyanaz a szó, Oddiana országának az észak-nyugati határán, az teljesen mást jelent. Anu jogában teljesen mást jelent, Ati jogában. Milarepa, amikor mondja, hogy a nap és a hold, semmi köze nincs a nap és a holdnak. Értem? Értem, tehát attól függ. És általában a külső fordítást fordítják, hogy ne kerüljön rossz kézbe. Igaz? Tehát nehéz így eldönteni, hogy most egy lótusz közepén születtél, elérted a csodálatos szidit, és jó. Ez a külső fordítás. Ugyanezek a szavak teljesen más értelmük lesz a különböző tantra színvonalakon. Tehát, ha tibetül mondjuk, akkor megidézzük mindegyik színvonalat, értem? Olyan nehéz megjegyezni hét sort. Én jártam 12 évet iskolában, nem értem vele semmit. Hét sorral többet érek. 12 év agymosás. Tehát hét sort meg lehet jegyezni, igaz? Urgyén Jürgyi, hung, az a maxo tagja Gurumpocsénak. Igaz? Ha megnézitek a tibetit, ott van öt betű egymás tetején. Az az öt buddha családnak az öt bölcsessége, ami az öt méregnek a megtisztított formája. Értem? Akkor jön a vita, hogy hung vagy hum. Igaz? Hát valahol a kettő között van. Hum. Úgyhogy ezen ne vitatkozzunk. Kömény és a hit fontosabb, mint a... A kocsiban nem a festék számít, hanem a motor. Igaz, mindegy, milyen színű a Lamborghinit. Padlogázzal ugyanúgy megy. Urgyén, az Oddiana országa. Udjana, Oddiana, Urgyén. Millió formája van. Ezek valamikor Vajrayana országok voltak. Most Pakisztán és Afganisztán határa, a Swat völgye. De Dudjom Rinpoche azt mondta, hogy ne kritizáljuk őket, mert most más vallásúak, mert a nők ott mind dakinik. Ez Dudjom Rinpoche mondta, a Dzogchen vonalnak a feje. Értem? Tehát Oddiana országa, jül az ország. Na látjátok, jül az ország. De attól függ, milyen színvonalon beszélünk, szférát is jelent. Igaz? Attól függ, miről beszélünk, ha meditációról beszélünk, akkor tárgyat jelent. Értem? Egy nagyon komplex nyelv. Érdekes a tibetiek, amilyen barbár vadállatok tudnak lenni. Csodálatos tudatnyelvük van, ami nekünk nyugatiaknak nincs, mely totál materialista kultúra. Igaz? De a tibetieknek ott van ez a tudatnyelvük. Millió szavuk van a tudatra, mert attól függ, hogy most melyik része a tudatnak. Igaz? Csak sajnos mi ezt a szót kell használjuk, hogy tudat mindegyikre. Majd amikor átmegyünk a szívszutrán, akkor majd evidens lesz. Csak mondom, hogy ez a szó jül, az ebbe az esetben ország, de jelenthet szférát, légkört, tárgyat. Nüpszang, igaz, észak-nyugat, szám az border, tehát a
határán, Pemagészártomból, tehát lótuszban születtél. A lótusz az a tisztaság szimbóluma, igaz? A lótusz az mocsárból nő, viszont makulátlan, igaz? A buddhák is emberekből lesznek, de makulátlanok, igaz? Milarepa azt mondta, hogy honnan jönnek a buddhák, ha nem emberekből? Tehát egy nap, ha majd megbuthulunk, akkor már nem leszünk buddhák. Buddhák. Jámcén csokin nödüb nyé, tehát elérted a csokin nödüb, tehát a felsőbb szidit. Van szidi megvalósítás, igaz? Tehát van ordinári szidi és felsőbb szidi. Csokdán tuma. Az átlagos szidi az, hát különböző szövegek különböző dolgokat mondanak. Van, amelyik azt mondja, hogy akár főzés, varrás, bármilyen szakma. Tehát azt is el kell érni, igaz? De bizonyos szövegek megemlítenek kimondottan 8-at, mint meglátni az aranyvázákat a föld alatt, vagy másnak a tudatját olvasni, meg ilyenek, tudod? De ezt az évják ordinári, vagy átlagos szidinek, mert még nem vagy megvilágosodva. Viszont ha eléred a felsőbb szidit, akkor ezek mind benne lesznek. Értem? Tehát ne ezekre fókuszáljunk, hogy tudsz repülni, vagy nem. Igaz? Tehát elérted a felsőbb szidit. Pema Juni Shisudak, tehát úgy hívnak, hogy Pema Juni. Pema az lótusz. Egyébként Padma. Van a tibetieknek is egy szavuk a lótuszról, csugyé, ami azt jelenti, hogy vízből nőtt. De én nem láttam sehol, csak a tárának a dicsőítésében. Tehát egyszerűen átvették ezt a szót, hogy Padma, csak kiejtik tibeti nyelvtannal Pema. Igaz? Jung, arise, source, eredet, növés. Tehát lótuszból nőtték ki. Lótusz az eredeted. Értem? Pema Jung és Jesudák úgy hívnak. Jack különben hírest jelent, tehát úgy hírös ember lettől. Igaz? Korukando Mampon Kor, tehát körbe vagy véve rengeteg dákinéval. Egyébként Gurumpocsénak a hosszú haja, állítólag minden hajszálában millió dákiné van. Ezért van a jogiknak hosszú hajuk, ők is remélik, hogy hát a egy behullik oda. Csígyi gyészú dábdúb gyí. Ez a nehéz része. Követem a példádat. Igaz? Szóval beszéltem Csöppeller a nyugati buddhizmusról. Azt mondja, ugyanezt csinálják a küzdőművészetbe, és a másik megtanul két katát, és akkor már saját iskolát alapít. A régi Japánban vagy Kínában akkor csináltál saját iskolát, amikor akartál, de ha valaki kihívott párbajra, akkor azt meg kellett védjed. Igaz? Tehát most is csinálhatsz saját iskolát. De mi lesz, ha valaki kikérdez? Igaz? Tehát követem a példádat. Értem, ez erről szól az egész. Szindzsilap csis Jézuszó. Szindzsilap az áldás. Tulajdonképpen szín az grace. Mi magyarul? Mi? Valami olyasmi. Tehát a szín az grace, itt csint írtam, mert itt két különböző dialektusról. Én Csöppelnek a dialektus, hát közép-keleti tibet. Közép-keleti dialektust írtam ide, ma az a standard. De a legtöbb kagyus nyigmalám a kelet-tibeti, az a székely dialektus. Tehát ez magasztosság, igaz? És láp az hullámot jelent. Tehát te kapsz hullámokba magasztosságot, érted?
Szintzsilám, és Jézus szól, tehát, hogy adjál nekem áldást, kérlek, gyere. Tehát meghívjuk, invokáljuk, igaz? Summoning. Igaz? Guru Pema Siddhi Hum. Tehát ez volt a hét soros ima. Uma Hum Benza Guru Pema Siddhi Hum a mantrája. Igaz? Manas, tudat. Traja, védni. Védi a tudatunkat. Na most biztos hallottuk, hogy van Vajrayana, Tantra és Mantra. Ez ugyanaz a három, csak ugyanaz a hölgy lehet anya, lány és feleség, attól függ, hogy kinek a szempontjából. Tehát Vajrayana az ugyanarra céloz, hogy elpusztíthatatlan. Vajra az gyémánt. Na, ebbe egyezik a nyugati tudománnyal, a gyémántnak van a legtökélete, egy oktogon. Igaz? Tehát a legtökéletesebb, legstabilabb formája van. Tehát a gyémántot nem vágja át semmi. Igaz? Nincs mivel átvágd a gyémántot, a legtökélet. Ez hívják gyémánt járműnek. Mantrájának, hát mantrákat használunk. Beszéd általi megvilágosodás. Értem? Jána az csak behika, jármű, igaz? És tantra az azt jelenti, hogy semmi köze a dugáshoz. Tantra az azt jelenti, hogy folytonosság. És kimondtan arra célosz, hogy mesterről, tanítványra, hogy lejött 2500 éven át. Ezt jelenti, gyű. Ugyanez a szó a folytonosságunkra, ami inkarnálódik. Csak azért nem használjuk azt a szót, hogy lélek, mert a lélek a külső vallásokban az valami, ami létezik. Nálunk csak egy folytonosság, ami, egy illúzió, ami állandóan inkarnálódik, amíg meg nem érted, hogy egy illúzió. Egy baj vele, van vele, csak hogy szenved. Csak annyi. Tehát, hogy születsz, felnősz és meghalsz. Annyi a baj vele csak. Tehát ugyanez a szó gyű, értem, folytonosság. Tantra ezt jelenti, hogy tantra. Ha megszakad a lánc, akkor vége a folytonosságnak. Nem, ha nem koser kapaszkodni egy láncba, amelyik tudod, hiányzik egy szem. Tehát ugyanez van a tantrával is. Tibetben rengeteg buddhista könyv van, szadana, amelyik még megvan a papír, de megszűnt a vonal. Tehát csak muzeális érték. Igaz? Csak muzeális érték. Az más, hogy Csincé meg tudta csinálni, az öreg Csincé meg tudta csinálni, hogy visszament Guru Rinpoche, ez a részszínű hegyre, és visszakérte a transzmissziót, és visszahozta a földre. Hát ő meg tudta, úgyhogy vissza tudott hozni ilyeneket. És Csincé volt Mipam Rinpoche-nak a mestere. Nyipám Rinpoche írta azt a guru jogát, amit Csungtulku átadott, igaz? Hát ott volt Csénce Wangpo, az öreg Csénce. Annak hét inkarnációja volt. Az egyik most Dzongszár Csénce. Az, aki folyékonyan tanít angolul. Nagyon jó mester. Tehát ott volt a 18. században Csénce, Jamgon Kongtrul, aki megmentette a Nyigmásakágyi vonalat, erről persze biztos nem tudunk, de az alatt a 90 év alatt, amit élt, hát annyi könyvet írt, hogy nem férne be ebbe a szobába. Ami a Dzogchen vonalat illeti, ő mentette meg az összes térmákat, és beosztályozta, és kiadta. Értem? Ez Kongtrul volt. Jamgon Kongtrul Lodzsa Thaye. Igaz? És ott volt Chokju Limpa az utolsó tértőn. Volt 108 nagy tértőn és 1008 kisebb tértőn. Kisebb tértőnök most is vannak, de Chokju Limpa volt az utolsó és a 108. nagy tértőn. Igaz? 43 évet élt.
És aztán ez a három mindig együtt volt. Őrült sztorik vannak. Az egyik felesége szeretett piálni nagyon. És Csokzsi Lingpának volt egy térmája, egy garuda körmöt. Tehát kapott térmába egy garuda körmöt, és a felesége mindig abból ívott, és ez hergelte a tértont, hogy legalább ne abból igyál. És a felesége egy bedobja, és azt mondja, hogy ha jól tartja a piát. Ez a... És Mipám Rinpoche, tehát ez a négy, ha nem lett volna, már rég nem létezne a vonalunk. Értem? De azért volt Tibetben is balhé bőven. Ott is volt vallási háború. Nyírták egymást a Buddha nevében. Most is folyik. Oké. Om Aum Binza Guru Pema Siddhi Huma mantrája 12 szótagból áll. Igaz? Na még mi áll 12-ből? Ha? Halljuk. Mi jut eszedbe a 12-ről? Ott van, né? Látjátok azt a csúnya bácsit ott? Nem valami koserül néz ki, mi? De az Yama, tehát a halál ura. A Dzogchen vonalban ő a Buddha a pokolban. Értem? Egyébként, ha bárdoban megjelenik neked, akkor rábasztál. Tehát, ha bárdoban megjelenik, akkor mész le. Ha nem jelenik meg, akkor talán kapsz állást valahol feljebb. Tehát ott van a 12 Samutpája Nikája, igaz, az összefüggő keletkezés. A Mahayana szempontjából az összefüggő keletkezés az üresség ugyanaz. Igaz? A 12 Nidana. Igaz? Tehát a Pratyeka buddhák az önbuddhák. Rangyal tibetül. Önbuddhák. Nincs mesterük. Ezek mit csinálnak? Kimennek egy helyre, amelyik emlékeztet a halálra, tehát egy temetőbe. Indiában nem temettek, kivitték a halottat, ott hagyták. És akkor az teli volt vadállatokkal, halottakkal, keselyükkel, sakálokkal, nyüvekkel. Tehát emlékeztet a nosztalgiára. És akkor meditáltak a halálon. Az az utolsó része a 12. keréknek, igaz? És akkor mi okozza a halált? Hát az öregség és a betegség. Tehát vagy öregségbe halsz meg, vagy betegségbe, vagy autóbaleset, vagy valami, igaz? És akkor mi okozza azt? Hát a születés. És akkor így visszafelé meditáltak a 12 linken. És az első link az a bunkoság. Marikpa. Szó szerint nem tudást jelent, timuk hülyét jelent. Hát nem tudás. Igaz? Minden háború oka. Igaz? Nem képesek felfogni, hogy mit csinálnak. Hát minden háború gazdag emberek sakkoznak. A multik sakkoznak, és a szegények meghalnak. Így két legyet egy csapásra, igaz? De nem bunkoság, igaz? Tehát az első a nem tudás, igaz? És akkor azt szüli a karmát. És a karma az úgy is van ott szimbolizálva, mint egy fazakas, hogy formája az edényt. Láttatok majd, miket csinálnak? Amikor felteszi a korongra azt az agyagot, egy perc múlva leszed egy olyan szép, amit akar. Na, azt csinálja velünk a karma. Tehát ahogy nézünk ki most, amennyi pénzünk van, amink van, vagy amink nincs, az a mi karmánk. Hiába irigykedünk másra, mert az a mi karma, azt mi csináltuk a múltkor, ami lesz a jövőben, azt most csináljuk.
De ez így formája, és az nem más, ami formája, hanem a bunkóság az formája, nem tudás. Értem? Minden, amit csinálunk, nem tudás. Igaz? Lakott nálunk nemrég egy fiatal kölyök a Kolostorba. Te Léksi, ennek van valami scientific bizonyítéka? Valami tudományos bizonyítéka ennek a buddhizmusnak? Mondom neki, hogy Cameron, tudod, mire emlékeztet engem a tudomány? Két egér a kalickában, amikor vitatkozik a szabadságról. Minden évben megcáfolják önmagukat. Nézzük meg 2000 éve a tudomány, amit mond, 2000 éve cáfolja meg önmagát. Mert soha nem hagyják el a relatív igazságot. És állandóan változik. Ez a tudomány. Nem is hallottak a végső igazságról. Igaz? Állítólag az atomfizikusok már pedzik, tehát látják, hogy minden üres, de mégis hisznek az énben. Értem? Na ez a nem tudás. Értem? Ez a nem tudás. És akkor ez szüli a hat, az öt érzékszervet, amit Trungpa úgy magyaráz, az úgy van elmagyarázva az öt érzékszerv, hogy egy majom beszorulva egy házba, amelyiknek van öt ablaka. A majom a bunkoság, igazándon ugrá, nem tudom, ha volt már dolgotok majmokkal. Szétszedik a szobádat, mint Foxy a lábtörlőt. Egy perc alatt. Tehát ezért használják a majmot az india és a tibeti buddhizmusban szinonimának a tudatra. Ándon ugrá. Semmi stabilitás nincs benne. És nagyon kiszámíthatatlanok, igaz? Tehát egy majom bezárva egy szobába öt ablakkal, ezt csináljuk mi is, az öt érzékszervünk, és azt követjük. Igaz? Amit látunk a szemünkkel, nem hiszem, ha nem látom. Azért, mert láttad, az nem jelenti azt, hogy igaz. Shanti Deva azt mondta, hogy bizonyos álmok tarthatnak millió évekig, az nem jelenti azt, hogy valamivel valósabb, mint egy pillanatig tartó álom. Minden, amit hallunk, hát a hallás csak addig tart, amíg van tárgy, amit hallasz. Igaz? Az, ez kihal, vége, igaz? Tehát csak addig van hallás, tudat, amíg van tárgy. Ez a dualizmus. Ugyanez a szaglással, igaz? Ezért tudnak a parfüm cégek meggazdagodni. A mullandóság miatt a biztosító cégek meg tudnak gazdagodni. Ez mind hülyeség, bunkóság, nem tudás. Igaz? Tehát így formálja a tudatunkat. Értem? Az öt érzékszervünk. És ez összeköti a hatodik érzékszervvel, a tudattal. Az a hard drive, vagy mi az? Az a hard drive a laptopodon, kompjúterbe. Az agy, hard drive. Processzor. Hát különben nem ér semmit. Tehát amikor aki nyitott szemmel alszik, nem jelenti azt, hogy lát. Mert nincs összekötve az izével, a processzorral. És akkor összekötjük a processzorral, és akkor kezdődik a kavarás. Végtelen. Igaz? És akkor ez szüli a név és formát. Ez ott úgy van leírva, mint egy hajó, amelyik átmegy a folyón. Nama rupa, szanszkritul. Nama, name. Mondja. Nem tudjuk, hogy most nem álmodunk. Na, ki tudja itt, hogy álmodunk. Amikor meghalunk, ez az egész semmivel se lesz külön, mint a tegnap esti álom.
Most azt hiszük, hogy igaz, mert a fejedre esik egy tégla, az fáj, de amikor meghalsz, tudod, hogy az is csak egy múlt idő volt. Hát amikor álmodsz, nem tudod, hogy álmodsz. Honnan tudjuk, hogy most nem álmodunk? Tehát név és forma. Tibetben ráharaptam egy sajtra. Ja, Tibetben a sajt az kő. Tehát csinálnak egy tehéntúrót, és azt kiterítik báránybőrökre, és amikor már olyan kemény, hogy tankkal nem lehet áttörni, akkor az jó. Állítólag a franciák próbálták tanítani őket. Tibetiek. Mind a jákok. Nem lehet beszélni velük. Azért világosodnak meg. Ezt mondta Csénci, hogy az indiaiak és a tibetiek azért világosodnak meg, mert egy, amit mi logikának nevezünk, az egy nagyon összerakott legókocka. Nekik ilyen nincs, ők csak a mostannak élnek. Kettő, annyira fafejűek, hogy ki tudnak tartani a darmának az összes nehézségein, hogy átmenjenek rajta. Tehát nem állnak le az első nehézségnél. Túlkúrnyen azt mondta, ezért lesznek mind vagy banditák, vagy megvilágosodtak. Nem viccelt egyáltalán. Tehát megvan az a fafejűségük. Tudod, hogy nem hagyom abba. Igaz? De felfogadsz egy tibeti vagy indiai munkást házat építeni, ott kell legyél minden másodpercben. Azt ott kell legyél. Hiába van a tervrajzodon egy ablak, azt úgy kihagyja, hogy... Név és forma, tehát Tibetbe eltörik egy fogam, visszamegyek New Yorkba, ott annyiba kerül egy fogorvos, mint itt egy lábmorgéni. Tibi azt mondja, hogy ismer egy magyar nőt, menjek el, és elmegyek, ki kell töltsek egy... Mint a katonának mentem volna. És ott van egy ilyen sor, hogy ki küldött. Ez mit számít? Bejött a fogorvosnő, csak azt nézte. Tibi küldte? Jöjjön be! És a végén az asszisztensnő bejött, hogy ez mennyi lesz? És negyed annyit csarzsolt, mert Tibi küldött. Tehát név és forma. Csak erről szól. Bizonyos szakmákban a név nem számít, csak a forma. Értem, és ez most nem csak a... Ez mindennel így van. És akkor amit láttunk, ez egy virág, és akkor egyből összehasonlítsuk, hogy az, és az is virág. Kettőnek semmi köze nincs, az két különböző karma, igaz? De mi, ez a fehér ember gondolkozása, mindent besorol izőbe, postafiókokba. És akkor így lesz név és forma, és akkor egyre komplikáljuk. És akkor így születik a valami, név és forma, hogy bármit, amit látunk, amit már kétszer láttunk, az ugyanaz. És akkor a kenyér. Igaz? Ez is kenyér, az is kenyér. De honnan jött a búza? És hogy ki kapálta? Ez Kínából jött. Igaz? Az pedig, mit tudom én, Spanyolországból. Mindegy, csak a magyar paraszt ne kapjon semmit. Igaz? Tehát a név és forma, hogy formálja, deformálja a tudatunkat. Értem? És akkor azt szüli a valamit. Abból lesz valami. Az. Lesz egy valami belőle. És azt a valamit elhisszük. És ha elhittük, akkor függünk tőle. Igaz? És akkor kezdődik a La Divina Commedia. Van, amihez ragaszkodunk, és az mindig kell, és van, ami nem csípünk, és az taszítsuk, és akkor abból lesz a harag. És ez tulajdonképpen remény és félelem, a kettő ugyanaz. Egész napunk erről szól. Egész napunk erről szól, hogy reméljük, és félünk. Igaz? Ez az insecurity, ez az ignorance, ez a butaság, ez a hülyes, ez a félelem. Igaz?
És ez mind arról szól, hogy állandóan próbáljuk igazodni, hogy én vagyok. Hogy én vagyok. Erről szól a McDonald's, Rákóczi tér, Google, hogy én vagyok. Igaz? Igaz, én vagyok. Állandóan próbáljuk igazolni. Így formálja a tudatot a karma. Látjátok, mint a fazekas. És akkor ebből a ragaszkodásból, hogy mi állandóan próbáljuk azt, ami tetszik, újra és újra élni, ebből lesz a hát 21 ezer formája. A vágy, craving, ragaszkodás, függőség, és akkor mohóság. Minden háború oka. Igaz? Mohóság. Függőség. Totál szkizofrénia. Az. Totál szkizofrénia. És ugyanez a másik irányba a taszítással, igaz? És ebből a mohóságból lesz a lét. Igaz? Ebből lesz a lét. Azért születünk újra és újra, mert akarunk. Nem látjuk a szenvedés benne, igaz? Egyébként Trungpa azt mondta, hogy minden percben megvilágosodhatnánk, csak szeretünk visszamászni a meleg erszényébe a szamszárának. Az a jó meleg erszény. És akkor ez születi a születést, a születés szüli az öregkorcs betegséget, és a halált. Ez a 12 nidána. Tehát ezt, ha megértsük, ez Mahája szempontjából ez az üresség. Tehát egy teljes ciklus, igaz? Nem muszáj higgyél a reinkarnációban. Nem muszáj higgyél a hónapba, úgyis jön. Nem muszáj higgyél abban, hogy lesz jövő év, úgyis lesz jövő év. Amíg a relatívban vagyunk, lesz jövő év. Igaz? Tehát azért, mert nem hiszel a reinkarnációban, de nem jelenti azt, hogy nem visznek. A te karmád visz. Na most Gurumpocsinak a 12 szótagú mantrája ezt képest összetörni. Sik. Széttörni, igaz? Tehát megvan az a kvalitása. Egyébként a mantrák általában a nevét idézi meg az istenségnek, tehát Omahung az mindig, amikor látunk Omahungot, az megvilágosult test, beszéd, tudat. Igaz? Omahung. Mert van, nekünk is van test, beszéd, tudatunk, de nem megvilágosult. Mi a függő keletkezésben vagyunk, igaz? De ez megvilágosul. Ezt úgy is hívják, hogy a három titka a buddháknak. Miért titok? Mert nem tudjuk. A PIN kód valahol. Nem tudjuk a wifi kódot. Egyébként itt a wifi kódom a Benzagorupi Masidium. Csak azt be kell ütni. Hiába van meg a PIN kódot, ha nem ütöd be. Igaz? És utána hiába van neted, ha nem használod. Tehát Omahung az mindig megvilágosult test, beszéd és tudat, igaz? Benza Guru Pema az a Vajra Guru, a Lotus Vajra Guru, igaz? És Hung általában mantrák Hunggal végződnek, Rommal kezdődnek, de ez nem 100%-ig mindig. Tehát nagyjából megidézzük a nevét a mesternek. Tehát amikor mondjuk a mantrát, megidézzük a nevét, hívjuk. Egy kis hit és odaadás talán segít. Egyébként benne van az öt buddha család is, tehát Benza az a Vajra. Benza és Vajra ugyanaz. Tibetiek ejtik ki Benzának. Nepálban még inkább Banzra. De ugyanaz. Tehát a Vajra az a keleti buddha család, igaz? Guru az a déli buddha család, Ratnasambhava, igaz, a sárga buddha. Pema Amitabha, igaz, és Siddhi Amoghasiddhi.
és Hung az a Vajracsana Buddha középen, igaz? Tehát az öt Buddha család benne van. Az egész Vajrayana az öt Buddha családról szól. Van öt ujjunk, öt mérgünk. Ennek a megtisztult formája az az öt bölcsessége az öt Buddha családnak. És az öt ellem az az öt Buddhának a konzortja. Igaz? Tehát a vízellem az Aksopja Buddhának a konzortja. Aksopja, hogy milyen színűek függ a tantrától. És azért, mert a főistenség van mindig közepén. És attól függ, hogy milyen tantrában, milyen istenséggel dílelünk, azt kell középre tegyünk, az fel fog váltani valamelyik Buddhát a széléről. És ezért van az, hogy különböző tantrákban kissé. Az egyik Buddha más helyen van. Mert azt cserélte fel, értem? De egyébként a standard az az, hogy középen van Vajracsana Buddha, előttünk van Vajra család, Aksopja Buddha. Micsupa, vagy Micsupa tibetül a mozdulatlan. Az azt jelenti, hogy szamádi? Nem. Instabil. Igaz? Tehát nem instabil. Stabil. Aksopja, kimozdíthatatlan. Kék. Nagyjából megfelel korán reggelnek. Ebben a családban tartoznak a zsenik, az intelligensek. Ez ugyanakkor a harag is. Ezt mindenki tudja, hogy nem könnyű a zsenikkel foglalkozni. Van egy nagyon szép amerikai film, az a címe Copying Beethoven. Itt filmezték Budapesten. Nem Pesten, de Magyarországon, mert kellett régi épületek, igaz? Az a film, az hívják Copying Beethovennek, mert tulajdonképp arról a nőről szól, aki Beethovennek a kottáit írta, szegény csaj, mit le kellett nyeljen. Borzalmas volt. Egy zsenivel élni. De földsüketen megkomponálta a világ legnagyobb szimfóniáját. Igaz? Nem állította le. Melyik volt az? Renoir volt, amelyik rá kellett kösse az ecsetet a kezére, mert már nem bírta tartani, a beteg volt, és még mindig a világ legszebb festményeit. Azt hiszem Renoir volt. Még nem állt le. Ja, és a vízellem. Na most, a víz, amikor fel van hergelve, nagyon. Én 3 évig éltem a Bering-tengeren, nem mondanám, hogy Hawaii DJ volt. Meglátsz egy olyan felhergelt óceánt, akkor tudod, hogy mi a harag. De ugyanez a tenger, amikor lenyugszik, akkor teljesen sima. Tehát a harag az a nem megvilágosult méreg, és ugyanezt, ha megértjük, ebből lesz a tükörbölcsesség. Amikor az egész tenger szép sima, igaz? Értem a logikát? Tehát itt a vízellem nem a nedvességről van szó, hanem a cohesion. Mi a? Mit csinál? Oké, megegyez. Én latin, jó. A déli Buddha család, igaz, a guru család, Ratnasambhava Rinchen Dzsungne, tehát a drágakőből fakadt. Ez a büszkeségnek a megtisztult formája. A büszkeség az a, hát az inkább férfi cucc, kakaskodás, macho. Mindenkiben megvan, de ölthet egy durva formát, igaz, diktátort, igaz? Beképzeltség. Tehát nagyjál tibetül azt jelenti, hogy én király vagyok. Tehát mindenki más. Tehát ez a tibeti szó a büszkeségre, nagyjál, én király vagyok, és kész. A büszkeség az egyetlen méreg, amelyiket nem látjuk effektívan. Tehát amikor elkap a harag, vagy a vágy, tudod. Sőt, még az irigységet is néha bevalljuk. Másnak nem, de magunknak.
De a büszkeség minél... Nem érted, hogy miért menekül mindenki el, hogy azok hülyék, bazán, nem tudják felfogni, én vagyok a legjobb. Ez egyetlen méreg, amelyik minél erősebb, annál jobban nem látjuk. És amikor elmúlik, jön a zuhanás. Egy barátod nem maradt, igaz? Tehát nagyon durva tud lenni. Na ez a... ennek a megvilágosult... Tehát ezt, amikor megértjük, akkor ebből lesz a... az egyenlőség bölcsessége. Tehát az ellentéte, tehát nem felvágsz, hanem megérted, hogy mindenki egyenlő, igaz? És ennek a konzortja a föld ellen. Hát én ezt úgy kapcsoltam össze, hogy agyag az sárga, mert sárga az, tehát az agyaggal. Az még elmegy, hogy a víz az kék, főleg ha Jamaikán vagy, vagy Görögországban. Ez a föld ellen, igaz? Ez nagyjából megfelel délnek, amikor a nap fenn van, felvágás. Igaz? Zeniten van a cucc. Mögöttünk napnyugta, ez Amitabha Buddha, igaz? Napnyugta, piros Buddha. A vágy, igaz? Vége a melónak. Jöhet a péntek esti show. A romkocsmák. Amitabha Buddhának a konzortja Pandaravasin. Kök ármati betű, azt jelenti, hogy fehér ruhás hölgy. Mandarava, Kurumpocsénak az indiai konzortja, az neki volt az inkarnáció. Az a tüzelem. Tűz, vágy. Minél jobban eteted, annál jobban megy. A harag az a víz, amikor elkap a sodrás. Igaz? Nem tudod leállítani. Valaki mesélte nekem, hogy van az a híres híd San Franciscóban, a Golden Bridge, vagy Golden Gate, vagy mi a fene. Nagyon híres az öngyilkosságokról. Ezt mesélték, hogy onnan kiugortál, még ha jó úszó vagy, ha meggondoltam, akkor se tudod túlélni az áramlatok miatt. Tehát aki onnan akar öngyilkos lenni, az nem arra megy, hogy megmentsék. Ha az áramlat elkap, véged van. Na ez a harag. Nincs kontroll, kész. Tűz, minél jobban eteted, annál jobban ég. Van még egy kicsit. Nem ezt csináljuk? Azt mondta a mesterem, hogy az első pillanatban elkapod a csávot, tehát amíg még petesejt, még tudsz csinálni egy abortuszt. De ha adsz neki egy másodpercet, tehát már megszült, igaz, a vágy vagy a harag, vagy akármelyik méreg, hát a bébit még könnyű megölni. De ha adsz neki két másodpercet, akkor már katona. Akkor már nagyon nehéz. Csunkpára azt mondta, hogy egyszer meghúztad a ravaszt, azt hiába dugod be az ujjat a csőbe. Az fog fájni. Tehát Amitabha Buddha vágy, tűzellem. Igaz? Ez a Pema. Lotus család. Igaz? Ez napnyugta. Aki ebbe a családba tartozik, azok nagyon... Ezek a legkönnyebb emberek. Ezek, akinek fát lehet vágni a hátukon, és nem szólnak semmit. Igaz? Ez az a bocsánat, hogy élek típus. Igaz? Mert az zsenik, az az Aksobja család, azok borzalmasok. Írtó intelligensek, de lehetetlen velük dílelni. Ezek a büszkék, igaz? Költők. Igaz? Őszintén
Szerintem nem tudom, mennyit ívott Petőfi, hogy a Hortobágyról 12 odát tudott írni, mert még fűsenő ott. Hát az a pingpong asztalán, mit tudsz erről odákat írni? Hát biztos. Északom az Amoghas Siddhi, ez a karma család, az irigység. Dzsadok, tibetül az Dzsungpa szerint szkizofrénia inkább. Tehát amikor már irigy vagy, hogy már beteg, meglátod a másikat, beteg vagy belé. Igaz? Láttatok az Antikrisztust a filme? Lars von Trier, figyelmeztetlek. Inkább ajánlom a melankóliát. Az egy évvel később jött ki, az valamivel könnyebb. Lars von Trier, az egyetlen filmrendező, ahány filmje van, annyi fajta. Mert mindenkinek van egy stílusa, és ugyanazt csinálja újra, hogy ez ahány filmje van, annyi fajta. Ott aztán meglátod, mi az irigység. Aki ebbe a családba tartozik, mindig versengzik. Mindig keresi a balhét. Igaz? Mindig hergelődik. Paranoia. Szkicó. Kompetíció. Ez a Siddhi család, az irigység. Ennek a konzortja a levegő ellen, ez a zöld Buddha. Ennek a konzortja Tara, Samaya Tara. És az a levegő ellen. Hát én ezt a zölddel valahogy úgy hoztam hozzá, össze, hogy a fák levele. Mert a levegőt azért nem könnyű a zölddel összehozni. Tehát az öt Buddha család benne van. Mi van? Igen, valami ilyesmi van. Ha mondjuk a mantráját, akkor az öt mérget átváltoztatja az öt bölcsességé. Egyébként a kettő ugyanaz. Nem megvilágosult szellemből vágy, harag, gyűlölet. Megvilágosult nézőpontból a megfelelő bölcsesség, igaz? Amitába a vágy ellen, a vágy, ragaszkodás, de a megtisztult formája a diszkrimináló bölcsesség. Meg tudsz különböztetni a 10 erényes és a 10 erénytelen cselekedet közül, igaz? Mondták nekem nagy okosok, hogy annyi vallás van, honnan tudod, melyik az igazi. Hát mondom, erről szól, hogy meg tudsz különböztetni az erényes és az erénytelen. Igaz? Ennyire szimpla. Ha te kivont karddal nekimész a másik keresztény csoportnak, mert a te istened jobb, baszki, de hülye vagy. Nem? Erről szól az egész középkori történet. Most is az van, csak nem úgy hívják. Igaz? Most a Google vette át. Most úgy hívják, hogy Google. Az az agymosás neve. De ugyanaz. Igaz? Hogy én innen küldök magyarul, Amerikából küldök magyarul egy e-mailt, ki a fene tud magyarul a világban. Nagyjából csak a magyarul. És egyből jönnek a reklámok azzal kapcsolatban, amiről írtam. Na, ha ez nem inkvizíció, akkor mi? Ugyanaz van most is. De a diszkrimináló bölcsesség, hogy meg tudsz különböztetni, hogy ne ölj, vagy hogy öld meg a másikat. Az egész Bhagavad Gita-ról szól, hogy öld meg a másikat. De olvastátok? Erről szól, hogy öld meg a másikat. Hagyjatok békén meg. Diszkrimináló bölcsesség. 10 erényes cselekedet, 10 erénytelen. Te döntesz, hogy melyiket választod. Igaz? Egyébként, ha megnézitek a régi profétákat, ott nincs baj velük, amit csináltak az emberek belőle, ott is. Igaz? Ott is, azzal van a baj.
Ha megnézed a védákat, az eredeti értelmük csak visszamegy az ürességre. Ott van, hogy az istenség nyillával lősz a célba. Tehát az istenség az csak egy nyílvessző, amelyik elmegy a pontba. Tehát nem ragadsz le a nyílvesszőnél. Ugyanaz. Csak aztán félreinterpretálják, igaz? Ha megnézzük a gnosztikus, hogy hívják? Gnosztikus Bibliát. Ott van, hogy először jött a tudat, utána jött az Isten. Csak az illegális. Az nem legális Biblia. Ezért. Igaz? Tehát, ha Gurumpocsénak a mantráját mondjuk, ezeket mind felidézzük. A 12 nidánát, amelyik fogva tart a szamszárában, azért van a szamszára külőibe, mert fogva tart minket. Az öt mérget átváltoztatja az öt bölcsességé. Még millió értelme van, csak nincs értelme tovább csépelni. All accomplishing wisdom. A mindent beteljesítő. Igen, az... Oké, okay, a harag még szül két gyereket. Az egyik kifelé fordul, a másik befelé. Amelyik befelé fordul, abból lesz a büszkeség. Tehát felvágás. Most van kétfajta büszkeség. Az egyik csak, hogy művészek, hogy én jobb vagyok, de nem ártottál még senkinek, csak azt hiszed, hogy te vagy a világ közepe. Tehát ezzel nem bántottál sok embert, csak magadat hűíted. Tehát karmikusan csak magadat szivatod. De ha ez átmegy a gőgbe, és kezdesz másokat lenyomni, diktátor leszel, akkor annak már lesz karmája, igaz? Na ez, amikor a harag kifelé fordul. Egyébként minden diktátor szentül meg volt győződve róla, hogy jót akart. Nézd, Pol Pottól kezdve Mao Tse, ezek mind azt hitték, hogy jót csinálnak. Hát Pol Pot a halála napjáig mondta, hogy jót akar. Nem jót akart, jót csinált. 1 millió ember tölt meg legalább. Fenét 1 millió. Volt ott több is. Tehát ez a büszke gőg. És a kifelé forduló harag, az pedig az irigység. Igaz? Amikor nem tudod lenyelni, hogy a másik szebb, okosabb, gazdagabb, blablabla. Bla, bla. A büszkeség az inkább férfi cucc, macho, és a többit tudjuk. Nagyon pusztít. Írtom, ilyen pusztítást tud végezni. Tehát harag. Tehát az irigység az egy harag. Ha meglátod a másikat, robbansz fel. Egy harag. Igaz? Az nem jelenti azt, hogy a férfiakban nincsen irigység, és a nőkben nincs büszkeség. Tehát ez mindegyik berek, sőt, a mérgek nagyon tudják váltani egymást, és mindegyiknek az oka a nem tudás. Mert a nem tudás miatt ragaszkodunk a dolgokhoz, a ragaszkodásból lesz a vágy, én akarom, ha nem kapom meg, akkor jön a harag, a másiknak van, jön az irigység, nekem van, jön a büszkeség, és akkor így egy másodperc alatt bejártuk a hat létformát. Ja, és ezt csináljuk állandóan. Na, és ennek mind az oka a nem tudás. Értem? Már rikpáz azt jelenti, hogy nem tudni. Avidya, szanszkritul. De a tömok, a másik szó szerint bunkót jelent. Hülyét. Hát nem ugyanaz? Nem tudsz, vagy hülye vagy? Igaz? Mi nekem. Nekem a komputer cuccomat kimerül egy Skype-al és egy e-mail-el. És akkor kell update-elni, viszem le az izéhez. Az egyik csávon nálunk az IBM-nél dolgozik. Hát az könnyű, lenyomod azt a gombot, nem nyomjad te, jó? Mert még kér még 6 dolgot. Ez nekem kínai ABC az egész tulajdon. Tehát én hülye vagyok ebből. Ennyire... Tegyél oda engem, agysebésznek, hát hülye vagyok hozzá, nem értek hozzá. Guru Rinpoche mantraja megbeszél, valami kérdés van? Mondja. Az a rész, hogy én is ekként gyakorolok. Aha. Miként?
Jó kérdés volt. Ki, te, ön inkább, gyi kötőszó, Jesu követlek. Tehát az, hogy ekképp azt valahogy én kellett oda betegyem, de szó szerint azt jelenti, hogy tégedet követlek. Ennyire szimpla. Értem? De jó kérdés volt, mert hát nem tudtam, mit írja. Ha szorra fordítok, akkor az abból semmit nem értek. Értem? De ez azt jelenti szó szerint, hé, önt követem. Igaz? És még hozzá van téve, hogy Doug, én Jup megvalósítom. Tehát én követve téged, megvalósítlak téged. Ennyire szimpla. Ne felejtsük, a buddhizmusnak az a célja, hogy Buddhává váljunk, nem az, hogy imádjunk egy szobrot. Igaz? Tehát ez az egész imádat, ez metódus, hogy elérjük a színvonalát. De nem azért van, hogy leragadjunk nála. Tehát Buddhává váljunk, az a cél. Igaz? Dura cél. Hány óra van a nő? 19. 7. Kösz. Oké. Guru Yoga. Ezt elmondjuk egyszer, de szabad... Hogy? Ja, jó, köszi. Középen van Vajrocsana Buddha, tehát már végigmentünk kora reggel, dél, napnyugta és este. Köszi. Úgy se tudok olvasni. És akkor Vajrocsana az éjfél. Bunkoság. Igaz? Éjfél. Hülye. Tehát Vajrocsana Buddha a bunkosságnak a megtisztult formája, és akkor abból lesz a Vajradhátú bölcsesség. Mi a Vajradhátú? Mindenség. Igaz? Aki ebből a Buddha családba tört, ezek a hippik. Ezek, akik leszarják a világon. Tudod, kijönti a kávéját, egy koszos zoknival feltöri, hát... Nyomják az AC/DC-t. Nem érdekli őket. Ez a... Érted? Ezért van Vajrocsana tanító pozícióban, mert a bunkoság tanítás. Értem? Tehát az ellentéte a bunkoságnak a tanítás. Értem? Kösz, hogy szóltál. Tehát az öt Buddha család. Mindenki belé tartozik egy Buddha családba, az nem jelenti azt, hogy nincs benne a másikból, de egy dominál. Nézzétek majd meg a családban, ez nem muszáj szóvá tenni. Főleg, hogyha a másik az északi Buddha családba tartozik. Nem lesz jó vége. De nézzük meg magunkba. Igaz? És akkor látjuk, hogy mind. Na most, mi látjuk a haragot, a jogi látja a tükörbölcsességet, amikor lecsitul az óceán. Igaz? Tehát egy megvalósított joginak, akinek már van szidie, igaz? Például guru szidi. Annak a harag az ingyen drog. Szó szerint élvezik. Mert nem haragot látnak, hanem tükör bölcsességet. És élvezik. Tudják, hogy ugyanaz. Ezt mondta a láma is nekem, a mesterem, hogy nem arról van szó, hogy a Buddhának nem jelent meg semmi. Igaz? De van az öt skanda forma. Érzés, érzékelés. Most az érzés, érzékelés, mi nem tudunk különbséget. A Buddha tudod, de mi? Az olyan, mint amikor eldobod a teniszlabdát, és itt van a labda, vagy itt, igaz? Inkább fordítva, amikor jön a labda, a baseball labda, és itt van, vagy itt, hát majdnem ugyanaz már a kettő.
És a negyedik skanda a mental formation. Igaz? Formáljuk a fazekas cuccot. Igaz? A jelzőket rárakjuk. Igaz? Na itt vágják el a buddhák a torkát. És nem lesz soha tudat belőle az ötödik skanda. Értem? Ezért van a haragos hidámoknak egy nyakláncuk 51 levágott fejjel. Mert 51 negyedik skanda van. 51 mentális formálás van. És a buddhák elvágják a torkát még mielőtt lenne belőle egy harag vagy egy gyűlölet. És amit látnak helyébe, az egy a megfelelő bölcsesség lesz. Értem? Guru yoga. Tehát egyesíteni yoga, namjo tibetű, az azt jelenti, hogy nam az természetes, és jor, kettő összejön. Jor. Ka jor. Ka a száj, jor, puszi. Tehát a két száj összejön, ez a tibeti szó a smárolásra. Namjor természetes összeegyesülés, értem? Tehát itt most két tudatról van szó. Megvilágosult tudatja a gurunak, és nekünk a, amink van. A pendrive-unkon. Igaz? Most a kettőt összevegyítjük, igaz, és a megvilágosult tudatát fogja venni, igaz, az erősebb. Tehát egyesítjük a tudatunkat egy megvilágosult guru tudatjával, igaz? Hát két változat van, amikor a fejünk fölött, mint Shinrezi, igaz? És ott ül egy lótuszon, és akkor egy irányban nézünk. Az a guru yoga, amelyiket Nipam Rinpoche ért, igaz, az áldás eső ott előttünk van. Szerintem, hogy ne kavarjuk a kettőt, maradjunk annál, de ne csodálkozzatok, ha találkoztok olyan guru yogával, hogy nézzek, kurvára nem számít, hogy most erre néz a guru vagy arra. Egyszerűen előttünk van a guru, és mondjuk a hét aguimák. Lehet mondani egyszer is, de lehet mondani ezerszer is. Én 100 000-szer kellett elmondjam retreaten, hogy láma tovább tanítson. És ezt a mantráját 5 000 000-szor kellett elmondjam. És van egy hosszabb mantrája, azt 1 000 000-szor kellett elmondjam, hogy láma egy ennyit tanítson nekem. Tehát ez az univerzális invokáció a Guru Rinpoche-nak. Azt mondta, aki ezt mondja, én annak jövök. Tehát az más, hogy mi nem látjuk, igaz? Mert por fedi a szemünket, de ő ott van. Igaz? Tehát előttünk Guru Rinpoche, mondjuk ezt, és mondjuk a mantráját. Igaz? És utána egyesítjük a tudatunkat. Na, kezdjük. Ja igen, ami a recitálást illeti. Tartsunk egy ritmust. Azért van mindegyik sorba 7 vagy 9 szótag, tehát páratlan, mert a sorok közötti gap űr, az megfelel megint egy ütemnek. Jó? De ne úgy próbáljuk olvasni, hogy úgy. Tehát menjünk lassabban, és tartsuk a ritmust, és ahogy felgyorsulunk, úgy gyorsítjuk a ritmust. De ne kapkodjunk. Elnézem nálunk a kolostorban, hogy amit tud, azt gyorsan olvassa, és amit nem tud, azt lassan. És akkor is soha nem tanulod meg. Inkább menj lassabban, tarts egy ritmust. És amikor megtanultad, csak a ritmus duplázod meg, csak úgy, de azhoz kell tudjad a szöveget jól, de ha nem tudod a szöveget, mit sietsz? Tehát ez itt nem lóverseny, igaz? Na, jó, kezdjük? Om gurje yaje nebjan zam bemagza dombola yam de jage nadam nye bemajune jesu da kwa ne ngam de mambenga
Tehát a guru előttünk, és mondjuk a mantrát hittel. A hit pedig onnan jön, hogy millióan világosodtak meg ezáltal a gyakorlatát, akkor ha nekik működött, miért ne nekünk? Ennyire szimpla. Értem? Ha nekik működött, miért ne működjön nekünk? Na most jön a beavatás. Tehát a gurunk van Om Ahung. Igaz? Nem itt van a bőrön, hanem benne a csakrában. Tehát amikor mondják, hogy homlok, torok, az benn van középen, nem a bőrön, értem? Tehát Om megvilágosult test. Fehér fény, igaz? Darth Vader. Igaz a remote control. Mi az? Lézerfény. Egyenesen belén a homlokunkba, és a megvilágosult testét átadja egyé válon. Ezen meditálunk. És ezáltal megkapjuk a hogy egy szép nap, majd elérjük a megvilágosult testet, a nirmanakáját. Torkából piros fény jön ki, be a torkunkba egyenesen, és megkapjuk a megvilágosult beszéd beavatását. Az előbbi volt, amikor kaptatok a beavatást, amikor kellett jöjj és a bumpából ittál vizet. Tehát, hogy erre kellett volna gondolni, nem a fényképezésre. Ez a második, amikor elmész a guruhoz és a máláját megfogod. Igaz, ez a beszéd transmission. Igaz? Harmadik, megvilágosult tudat, a szívében egy kék hung. Kék fény a szívünkbe, megvilágosult tudat, és szép nap elérjük a dharmakáját. A negyedik, hogy mind a három fény egyszerre belénk jön, és ezáltal egy szép nap elérjük a svabhavikakáját, igaz, a három kája együttvéve. Most a guru átváltozik egy fénycsovává, egy fénygöm. Fehér, de játszik az öt szín benne.
és az belénk olvas, egyé válunk a guruval. Ez a guru joga. Nagyon szimpla. Hát ezt megtanuljuk szépen kívülről. Fogorvosnál meg lehet világosodni. Főnök üvölt ránk, kit érdekel, Mahomenza guru. Na, ez volt a guru joga. Most a dzogcsénban van a szegény megközelítés, és a gazdag megközelítés, igaz? A szegény megközelítés az az alsóbb tántra, igaz? Tára, Csénrézi. Én egy kis bogár vagyok, Csénrézi fölöttem. Ezt azért tanította a Buddha, mert India brahmanista volt, és annyira hittek a külső istenekben, hogy ez volt a metodus. Meg Buddha okosabb volt, nem masszott neki ellen a helyi vallásnak, úgyhogy nem húzták fel egy keresztre. Igaz? Nem ment nekik. Tehát nagyjából brahmanista metodus tanított, igaz? Fejem fölött Csénrézi, aki nekik megfelel Sivának, igaz? Hinduknak megfelel Sivának. Tára is a fejem fölött van, ő a főnöknős, én vagyok a beosztott. Csénrézi a főnök, én vagyok a beosztott. Ez az alsóbb tántra megközelítés. Ezt tanította a Buddha a felsőbb kasztnak, brahmánoknak és a királyoknak. Az alsóbb kasztnak tanította a felsőbb tántrákat. Tehát a 8. kerületnek nem volt mit veszítsenek. Tanította a felsőbb tántrákat. Te vagy a Buddha. Nem fejed fölött. A gyógyító Buddha szadana, ott te gyógyító Buddha vagy. Azért van veled szemben egy másik gyógyító Buddha, hogy a felajánlásokat és a dicsőítéseket végez, de mind a kettő te vagy. Ezt nem mondta valaki? Mind a kettő te vagy. Sőt, aki körülötted van, az a 7 Buddha, az is te vagy. Igaz? És a 14 bodhisattva alattad, az is te vagy. Az egész mandala te vagy. Ez a dualizmust valahogy megszüntessük. Na hát ez a gazdag megközelítés. Értem, ezek a felső, Anuttara Yoga tantra, felsőbb joga tantrák. Igaz? Anuttara Yoga. Na, ehhez azért kéne beavatás. A guru jogát mindenki csinálhatja, nincs beavatása is. Oda hit kell. Igaz? De a gazdag megközelítés, tehát hogy vizualizáld önmagadat, mint guru rumpocsi, az kell beavatás, igaz? De látom, a legtöbb jötöknek van, igaz? Hála a pipéknek. Tehát elvégzed a guru jogát, úgy, mint ahogy eddig, és utána te leszel guru rumpocsi. És folytatod tovább a gyakorlatot, tovább mondod a mantrát, csak most megfordultak, most te vagy a főnök. Nem úgy, hogy te dirigálsz, hanem a tiéd a responsibility, felelősség. Értem? Tehát most te vagy felelős, hogy minden lény megvilágosíts. Nem kommandálásról van szó, hanem most te vagy a Buddha, hogy segíts a lényeken. Na, tehát amikor mondod a mantrát, a tested guru rumpocsi, igaz? Fényből vagy. Igaz? Sőt, nincsenek is szerveid, te csak egy, mind a lámpaernyő, pont így nézel ki. Igaz? Fényből vagy. A beszéded a mantra, tehát megvilágosult beszéd, igaz? És a tudatod, ami lecsó feljön, az mind az 5 bölcsesség. Értem? Ha így gondolkozol, egy nap szépen rájössz, hogy mindig is így volt. És akkor jössz rá, hogy az egész egy illúzió volt. Ha? Ha se baj.
Tehát ide még több hit kell. Igaz? De azért feljön, hogy én nem vagyok gurumpacsi. Az egy akadály. Az az ellentéte a gyakorlatnak. Mipam Rinpoche, aki írta azt a guru jogát, azt mondta, hogy akkor használsz vajrána metódusokat, de nem azt gyakorlod. Értem? Tehát amilyen akadály feljön, hogy én igaz, tényleg nem vagy guru Rinpoche, az egy akadály. Azt vagy leküzdöd, vagy beléesel. Kész. Tehát, ha akarsz tovább menni, le kell küzd. Mi? Bármit. Tibeti szó az akadályra, az barcsi, az azt jelenti, bármi, ami közbe vág. Köztet, a megvilágosodás közé. Ha leállsz az első, mindezek a gyerekjátékok, igaz? Ha az első izénél leállsz, akkor nem jussz el soha a végébe, igaz? Ennyire szimpla. Na most, amit te vizualizálsz, hogy te vagy Guru Rinpoche, igaz? Hát, ha elvégezzük a guru jogát, akkor már megcsináltuk a fény kiáradásokat. De hogyha a guru joga nélkül egyből belemegyünk a gyakorlatba, és vizualizáljuk, hogy én vagyok Guru Rinpoche, az tényleg csak a mi vizualizációnk. Igaz? Az csak a mi képzeletünk. Na, akkor jön a... Amit már megcsináltunk a guru jogába, az omahunkból fény kiárad, megérinti Guru Rinpoche homlokát, és visszajön az áldásával, tehát ugyanaz, mint a guru joga, érted? Tehát ha megcsináltuk a guru jogát, akkor már megvan. De az anuttara joga tantrákban, ha nincs guru joga, akkor bemennek ebbe, hogy fény kijön, megérinti a jidámot, és visszajön az áldásával, tehát az is guru joga, csak úgy hívják, hogy chinrang, igaz, amikor bölcsesség, istenségek belénk olvadnak. Tehát homlokomból fény kijön, megérinti Guru Rinpoche homlokát, és visszajön millió számra Guru Rinpoche formák. Olyan picitől, mint egy szezámmag, és olyan nagyig, mint Meruhegy, igaz? Mind belénk olvadnak, és így megkapjuk a testének a beavatását. Torkából millió száj, ez ugyanez van a Csenriz és a Tarasadanában is. Gyógyító Buddhában is. Amikor látjátok azt a tibeti szót, hogy Csendzsang, az ezt jelenti. Mantrák olvadnak belénk millió számra. Tehát a betűk. Vizualizáljuk a betűket, hogy belénk olvadnak. Tudat, hát a tudatnak nincs formája, és akkor vajrák, lótuszok, szimbólumok. Érted? Szimbolikus tudatok. Belénk olvadnak. És akkor van ez a három dolog, amikor te csak vizualizálod magadat, azt úgy hívják, hogy samaya sattva. Igaz? Tehát a fogadalom lény. Tehát van fogadalmat, hogy vizualizáld önmagadat így. Amikor beléd olvadnak ezek a bölcsesség lények, azt már úgy hívják, hogy jhana sattva. Jhanes, romanes, ugyanaz a szó, jhana, tudsz, tehát a bölcsesség lény beléd olvad. És akkor, amikor ez megtörtént, akkor te már egy is ugyanaz vagy Guru Rinpochéval, vagy Tárával, vagy Csén, értem? Tehát ha akkor már semmi jogod nincs azt hinni, hogy te nem vagy az. Értem? Tehát amikor innen fogva mondod a mantrát, akkor neked már teljes meggyőződésed lehet, hogy te az vagy. Igaz? Mert már összekötötted a linket. Igaz? És akkor még van a samadhi sattva, a koncentrációs lény. Tehát a szívedbe lesz egy nyolcágú lótusz, hát a szívcsakrád az nyolcágú, igaz? Ekkora, nem pizzázunk. Ekkora a virág közepes, egy-egy szírom, tehát a három új perc az a két szírom és a virág közepe, érted? Szívedben egy nyolcágú lótusz, az szimbolizálja a nyolc tudatot, igaz? Tehát van az öt érzékszerv, lekéstél a legjobb részről. A hatodik maga tudat,
És akkor van a klésa, vigyana, tehát a mérgek, és az a lája vigyana, a könyvtárunk, a pendrive-unk. Amikor álmodunk, akkor ebbe megy át a tudatunk. Ezért álmodtuk azt, hogy Al Caponéval vacsoráztunk. Felébredt hülyeség, de valami volt valamikor, hogy azt álmodtad. Lotus? Azon van egy. Holdkorong, s azon van egy hung. Gurumpocsinak a maxotagja, az a Samadhi Sattva. Igaz? Tingizingi szempáti betül. Tingizin a szamádi, koncentráció. Ting az azt jelenti, hogy mély. Mélyből megragadni. Igaz? Erre koncentrálunk. Igaz? Na most, te nem gyakorolsz Anuttara jogát, felső joga, tántrát, úgyhogy te vagy Guru Rinpoche, és mindenki más, nem? Tehát itt jön a, úgy hívják, hogy a két javak. Pinnyi. Igaz? Fény kimegy. Szia. Viszlát. Első fénykiáradás. Megint a buddhákhoz, megérinti, e-mail, akarok buddha lenni. Oké, visszajön az e-mail, el vagy fogadva. Tehát megint a buddhákkal. Permission. Igaz? Kell jegyet venni. Szigetre. Második fénykiadás, az első felfelé, a második lefelé az összes lényeket. Megérint is, megtisztítja a karmájuktól, és ők is átváltoznak a jidámmal. Tehát amikor ezt gyakorlod, mindenki buddha. És így leszel buddha egy nap. Bármilyen kétkedésed van, egy akadály. Tedd túl magad. Persze ez hülyeség, ez nem így van. Azt hiszük. De ami most vagyunk, az mi? Az mi? Igaz? Egy nap meghalunk, és akkor mi van? Semmi. Egy memóriakártya leszel. Tehát ez, amit vizualizálunk, ezáltal a metodus által világosult meg minden buddha. Úgyhogy ha nem hiszünk benne, az a mi bajunk. Arról nem tehet más, csak mi. Értem? Ez a felsőbb joga tantra. Na most ezt csinálod, guru? Ezt csinálod, csérizi, hiába alsóbb tantra. Vannak felsőbb tantra csérizi gyakorlatok is, amit Tangtong Gyalpo írt. Mi nekünk csérizi szádanát, azt a köznépnek írta, aki általában, igaz? Annyit lát, hogy buddha szobors le kell hajolni. Értem? Tehát az a megközelítése van. De ugyanaz az ember, ha tanul, akkor rájön, hogy van ez a megközelítés is. Igaz? Ez megint felfogás kérdése, igaz? Kapacitás kérdése. És akkor mondod a mantrát, az összes lény, Guru Rinpoche, minden gettó. A részszínű hegy, a tiszta földje Guru Rinpoche-nak, és minden tudat az megvilágosult tudat. Ennyire szimpla. Ez a felsőbb joga tantra megközelítés. Igaz? Kérdések volnának. Úgy sem tudom a választ. Van három szatva. Szatva az lényt jelent, igaz? Samadhi szatva az, amikor csak vizualizálom. Egyébként nem jó szó a vizualizáció, félrevezet nagyon. Visszavezet arra, hogy vizuális. Ez a virtual reality. Nintendo. Nem. Tibetül mikpa az azt jelenti, hogy fókusz. A vizualizáció egy olyan szemmel való. Mit látsz, Laca? Igaz? Fókusz az azt jelenti, hogy a tudatodat teszed oda. Értem a különbséget? Tehát nem arról van szó, hogy te vizualizálsz egy tárat,
és akkor kezdődik a kavarás, hogy milyen színű a ruhája, nem az. Itt arról van szó, hogy fókuszálsz egy istennőre, vagy egy istenségre. Itt fókuszálásról, nem playboyról van szó. Tehát samadhi sattva az csak, amikor a mandalát felépítjük. De még csak a mi kavarodásunk. Jhana sattva, amikor megcsináltuk a három fény kiáradását, és visszajönnek a bölcsesség lények, és belénk olvadnak. Tehát a homlokunkból fény kijön, megérinti Guru Rinpoche-t, és visszajön millió számra Guru Rinpoche testek, és belénk olvadnak nagyjából a homlokunkba, de az egész testünkbe. Torkunkból piros fény kijön, ugyanaz, mint a beavatást nagyjából, csak itt sokkal precízebb. Millió számra mantrák, betűnk olvadnak az egész testünkben, de nagyjából a torkunkban. Szívünkből kék fény, visszajön. Ez a tudat, mivel a tudatnak nincsen formája, tehát szimbolikusan lótuszok, vajzsák, csengők, dharmakerekek, minden, ami szerencsés jel, mind belénk olvadnak. Amikor ez megtörtént, akkor már elválaszthatatlanok vagyunk, jérmé. Elválaszthatatlanok vagyunk az istenségtől. Na akkor már mi átváltoztunk jhana sattvára. Bölcsesség lény. Értem? Akkor már nem csak samaya sattva, akkor már egy vagy Guru Rinpoche-val. Ha ezt nem hiszed el, az a te bajod. De az egy akadály. Értem? És akkor, amikor ezt megcsináltuk, akkor mehetünk tovább, zumolunk, fokozódik a drámai feszültség, igaz? Ne legyél a néhestek is, madár. És akkor jön a szívünkbe a koncentrációs lény. Ez a samadhi sattva. Koncentrációs lény, igaz? Szívünkbe, de ez benne van a gyógyító buddha, ez minden szádanában benne van, csak soha nem jutunk el odáig. Ott van a lotusz, nyolcágú, azon egy holdkorong, abba belé szúrva, szó szerint a hung, tehát belé van nyomva a maxotag, és az körbe van véve a mantrájával, el is felejtettem mondani. Milyen jó, hogy tanítok. 12 szótag, hát nem olyan nehéz. Igaz? Om a hung benza, tehát 6-6. Om a hung benza, guru pemasidion. Férfi istenségeknél általában kifelé fordul. Igaz? Tehát így. És akkor kívülről el lehet olvasni, tehát az azt jelenti, hogy itt kezdődik, és erre felé megy. Om a hung benza, guru padma siddhi hung. A női istenségeknél befelé fordul, tehát így jön. Om tare, tutare, ture soha. Ez nem 100%. Vannak férfi istenségek, és befelé fordul azért, mert női tantra. Tehát a kagyu felosztja pagyu-magyu. Női tantra, férfi tantra. Apa tantra, anya tantra. És akkor vannak férfi istenségek, hogy a női tantrába sorolják őket, és akkor ezért befelé fordul. Tehát van kavarodás ott is. De ebbe az esetben... Ezt csak azért mondtam, hogy ne legyen később, hogy Léksi azt mondta, hogy minél. Tehát tara az om, tare, tutare, ture, soha. Erre megy, és befelé fordul. Guru Rinpoche kifelé fordul, oma hum, csénezi kifelé fordul, oma, oma nipé me hum. Értem? És ez mind így körbeveszi a hungot. Értem? Ha most, ha nagyon akarsz koncentrálni, akkor egy idő után ez elkezd remegni, és elkezd forogni. És szétver mindent, ami nem megvilágosodás. És abból fény kijön, és minden lényt eláraszt megvilágosult fénnyel. Tehát ezek a különböző nyémpák, úgy hívják tibetül, approach, megközelítés. Tehát ha nagyon érdekel, van megközelítés, nyempa. Amikor megismerted a csajt. Vagy kapsz egy interjút a királytól.
Vagy Gyurcsánytól, mit tudom. Van a nyilvár nyimpa, amikor már megkaptad a hölgy kezét. Vagy ott vagy interjún. Igaz, a főnökkel. És akkor van az, amikor egyé váltál vele, igaz, hogy te vagy már a király. És az a megvilágosodás. Értem? De ehhez kell koncentrálás. És a koncentrálásnak mi az ellentéte? Szétszortság. Ezek vagyunk most. Azt mondják, hogy ha rálépsz egy taposó bombára, az feldob. És egy kicsit szétszort leszel. Értem a... Ez a Vajrayana megközelítés. Tulajdonképpen nagyon szimpla. Jó, hogy most sokat mondtam. De... Tulajdonképpen csak hit kell. Értem? Azért nem árt egy kis tudás az alap, Theravada. Igaz, a négy nemes igazság, és a négy pecsét. És azért nem árt egy kis Mahayana alap. Igaz, Bodhicitta. Tulajdonképpen Bodhicitta nekünk soha nem lesz semmi. Csak mi mindig próbálunk egy rövidítőt keresni, és mindig szakadékba esünk. Még valami kérdés? Ha már a bárcse szóba került a hadsorosi, mert tudom, most időn nem engedi, de a bárcse lemszel, hogy miért kongatunk be, és az a szöveg röviden. És... Itt van valakine az a hadsoros ima? Na, dömnyél! Van időnk rá. Ez egy nagyon rövid formája, a bácsi lámszél az hosszabb. Ez nyugatiaknak való. Látjátok, hogy nem úsztátok meg hét sorra? Még kaptok hatot. Köszi. Düsszum szon jégururum pocsé. Düsszum a három idő buddhája. Mi a három idő? Jelen, múlt, jövő. Néha látjuk, hogy négy idő, az amikor már megvilágosodtás, megszűnik a relatív. Jelen, múlt, jövő. Értem? De amíg dankopista vagyunk, addig három idő van. Düsszum szányé, tehát a három idő buddhája. Guru Rinpoche, igaz? Nödub kündang devacsimbos. Nödub, az a megvilágos, szidi, megvalósítás. Nödub kün, minden megvalósítás. Megvalósítottál. Dzsup, megvalósítottál. Oké. Mi mondjuk, hogy gyakorlunk. Kicsi hülye hangzik. Dzsup az... Tibeti gyakorlás, de tulajdonképpen a szó megvalósítást jelent. Tehát amikor te dharmát gyakorolsz, te megpróbálod valósítani. A retreat, a három éves elvonás, azt a házat úgy hívják, hogy Dzsupkang, megvalósító ház. Tehát ha nem azzal lennének elfoglalva, hogy ölik egymást, akkor azt tulajdonképpen kéne megvalósítsák a dharmát, igaz? Tehát értem ezt a siddhi szót, Dzsup. Tibetül nem gyakorlod a dharmát, hanem megvalósítod. Tehát te nem leülsz gyakorolni, hanem leülsz megvalósítani. Ez vezet oda. Nudum kündang Deva Chimbo Sáp, tehát a nagy Deva Chimbo Mahasukha, a nagy boldogság, igaz? Barcsi künszél, minden akadály elhárítója, igaz? Düdül jackpot szál, düdül szarubán. Minden gonosz kiirtója. Dül különben tame, szelidítője. Igaz? A vinája az azt jelenti tulajdonképpen, hogy szelidíteni.
Dürül Jakpo. Jakpo az haragost jelent. De itt Vajra haragról van szó. Na, az ordinári harag, ami nekünk van, az mindig kívülre, más a hibás. Igaz? Ez Vajra harag, ez az egót felé. Tehát amikor haragos istenségekről van szó, semmi közük nincs másnak ártani, hanem az egónkat kell elpusztítsa. Milarepa azt mondta, hogy amikor haragos mantrát mondasz, és ha elönt a méreg más iránt, akkor annak az istenségnek a formájába születhetsz, de egy démonnak. Ez megtörtént milliószor, úgyhogy egy kicsit ügyeljünk rá. Ezért nem volna szabad nyíltan ezeket tanítani. Tumotól kezdve, karma mudra, még ilyesmi, nem volna szabad nyíltan tanítani. De valamiből fel kell tartani a kolostort. Száll az energia. Tehát ennek a haragos, vágyzsa haragnak az energiája, amelyik az ego ellen fordul, nem más ellen, értem? Sörva dep. Imádkozom hozzád. Dép azt jelenti, hogy dobni. A tibetiek dobnak egy imát. Szingyiláp tu szó. Hozzád imádkozom, és add az áldásodat. Ezt már megbeszéltünk. Sinang. A szangwe. Ja, én mind szangyét olvastam. Sinang szang. Külső, belső és titkos barcsé, akadályok. Külső akadályok a természet. Azért nem gyakoroltam, mert nem jött a buszom, azért nem jöttem a tanításra, mert földrengés volt, tűz volt. Tehát ki külső? Nang az belső, az a testünk. Tehát azért nem jöttem a tanításra, mert a testem nem jött. Az már nem kifogás. Tehát az test és beszéd tulajdonképpen. És a titkos szang az a tudat. Tehát azért nem jöttem, mert a tudatom azt mondta, hogy ne jöjjek. Értem? Ezek az akadályok. A külső akadály az a télen, hogy hideg van, és nyáron, mert meleg van. Azért nem meditálunk. A belső akadály az a testem. Hát nézzük meg, a legtöbb ember nem tud ülni 5 percet. Igaz? Nem, hogy még szamadi. Hát ülni nem tudna. Menj oda egy cégbe. Hú, egyszer valakinek a szüli napja volt, és akkor csinált egy ilyen fundraising. Mi az magyarul? Egy gyűjtést, hogy... Meghívta az összes barátait, mindenki interior designer volt. Mindenki korom feketébe, azt hittem, hogy temetésen vagyok. Hát New York, betegek mind. Na minden esetre kurva jó fejek voltak mind. Mind interior designer. És akkor arról volt szó, hogy lesz egy óra meditáció, utána én főzök egy nagyot, és akkor mindenki ad valami pénzt, nem ajándékot a csajnak, hanem pénzt a kolostornak, érted? De nem voltak buddhisták. 5 nap után még jöttek az e-mailek, hogy ez volt a legjobb születésnapi bulin, amin valaha voltak. Na mindegy, mondtam, hogy tegyük a meditációt először, mert mikor megkezdődött a buli, utána már nem lesz. Hát nem tudtak ülni 5 percet, szegények. Tehát szeretni szerették, de... Hát milyen szamadi? Hát milyen siné? Értem? Szóval látod, ez már belső akadály, ez a test és beszéd. Értem? Tehát ott volt az intenciójuk, hogy ők szeretnének. Tudod? A titkos az a tudat. Hát ha a tested nem tud nyugton ülni egy percet, akkor hol van a tudatod? Na, a kettő egymást hergeli. A tudat hergeli a testet, és a test hergeli a tudatot. Tehát ezért van az sinében, hogy mind a kettő siné, nyugodjék békében. Azt jelenti szó szerint, si az béke, és né az nyugvás. Na most a... Pff,
tibeti szavak. Tibetül akármelyik szó lehet ige vagy főnév. Attól függ, mennyire van lefagyva a fejed. Hogyha amikor fordítsz tibetiből, lehet békés nyugvásnak, vagy nyugodni békében, érted? Nagyon tudnak kavar. Ezért van az, hogy ellentétes fordításokat látsz, mind a kettőnek igaza van. Ezért mondom, megtanulnátok tibetül, megértenétek, hogy miért van ez a sok ellentét. Tehát értem, Sinang Sangwe, a külső, belső és a titkos. Külső az a, az elemek, tehát van a 4-5 elem. Ha ez az 5 elem balanszban van, akkor nincs gond. Ahogy az egyik kiborul, hála pipéknek mindent megtettük, hogy szétverjük a földet. Igaz? És akkor jött a globális felmelegedés. Ezt a bugyik méretéről lehet már látni, igaz? 40-es években. 80-as években. De... Fogsejem. Ha olyan meleg van már, hogy... Forgószél, a szél ellen, tehát a levegő ellen kiborult a balanszból, és akkor jön egy pusztítás. Föld ellen, földrengés, víz ellen, első nézzük meg a Duna, hol van már. Igaz? Kaliforniában minden évben van egy erdőtűz. Hát minden évben van. Hát miért építsz oda? Ez komolyan, miért építsz oda? Igaz? A másik is odaépíti a hoteljét fél méterre a Dunától, hogy minden reggel rohan ki, tudod, hogy mi van. Tudjátok, miért van a partmendi indiánoknak ilyen előálló jobb fülük, s hátra csapott homlokuk? Minden reggel kirohan a sátorról, mizug, jó a tenger. Ugyanaz a Tiszával. Odaépíti a házát, minden évben a Tisza kijön, 6 kilométerre beben van mesíkság. És a másik csodálkozik, hogy miért. Tehát a, felhúzzuk a helyistenségeket, és ők kontrollálják az időt. A sok építkezéssel, szennyezéssel felhergeljük a helyistenségeket, és ezek nem megvilágosultak, de százszor akkor erejük van, mint nekünk. És ők a főnökök, ebbe a helyen az évják helyisten, szádák, száz hely, dák, főnök. Na most ezeknek semmi közük nincs az ők határaiknak, a mi politikai határainknak. Tehát semmi köze nincs, hogy Szlovákia, Románia, érted? Ezeknek van az ők területük, amikről mi nem is tudunk. És ők kontrollálják az időt. Lebombázol egy erdőt, oda nyomsz egy shopping malt, aztán csodálkozol, jön egy földrengés, és leszedi. Igaz? Tehát karma. A karma az nem csak ránk jön vissza, hanem a környezetre is. Tudod? Ez Sinan Sangwe bácsi. Hiwa. Békisd. Érted? Tehát békisd a, ezeket a ezeket a zakadályokat. Samba az wish. Kívánság. Lüngyi dzsup, lüngyap, spontán megvalósul önmagától. Erre egy példa a Devachen, igaz? A Masuka, Bati. Amitabha Buddha még lény volt, azt az aspirációs imát mondta magában, hogy amikor megvilágosodok, legyen egy olyan tiszta föld, ahol mindenki születhet. Na most a többi tiszta föld, Áksopjának a legtöbb, Kagyu, Szida, Milarépás, Márpa, mind a Nömbargávában vannak, tehát a keleti Buddha földön. Oda nem tudsz születni, csak ha a 8. bumin vagy. Nem az első, a 8. bumin. A Devachen az egyetlen, mert van háromfajta tiszta föld, van átlag, közepes és legjobb. Na, relatív, igaz? Jó, nem jó és közepes. Igaz? Megkérdik a székelyt, hogy van jó. Bővebben nem jó. Na most, ezek mind felsőbb tiszta földek,
de csak a Devachan az egyetlen, ahova mindenki tud születni, még állatok is. Tehát ha látsz egy megdöglött állatot az utcán, és ha mondasz egy omani pémehungot, az oda tudja dobni az iparost, érted? Ekkora erre van Amitabának, igaz? Na most, amikor Amitabha megvilágosodott, az aspirációs imája spontán megvalósult, mert megvilágosult. Így lett a Devachan. Tehát értitek ezt a lündjidupa? Ez az eszentje spontán megjelent. Igaz? Mint például vannak emberek, hogy megjelenik a szobába, és uppá, minden más lesz. Mert spontán olyan ereje van a karmájának köszönhetően. Legyen az negatív vagy pozitív. Édes mindegy. Tehát amikor spontánról beszélünk, nem muszáj feltétlenül pozitív legyen. Van, aki spontán tud egy nap alatt háborút csinálni. Igaz? Mert megvan az ereje rá. Tehát a számba az általában pozitív gondolatokra, de nincs benne a szóba, de itt ebben az esetben imáról van szó. Lünnyidupar, tehát add áldásodat, hogy spontán megvalósuljanak a kívánságaink, igaz? Ha lehet pozitív, nem azt, hogy elnök legyek. És aztán jöhet a trónok harca. Tehát ez a hatsoros ima. Szerintem Gurumpocsi nem fog megsértődni, ha beszorjuk. Na, akkor lehet 7 soros ima és 6 soros bónusz. Bónusz csomag volt ma. Na, ha van kérdésetek, tartsátok meg magatoknak, mert... Na most a Tara meg Csénrizi gyakorlatok után szokott lenni ez, hogy Gévádi Nyurdodá Csénrizi van Dunyune. Ezáltal a gyakorlat érjem el a Csén, itt nincs benne, de azt beszúrjátok ide, csak megváltoztatjátok Csénrizit Guru Péma. Értem? Tehát, hogy ezáltal a gyakorlat által érjem el Guru Rumpocsénak a színvonalát, ezáltal minden lényt helyezek abba a szintbe. Értem? És bármilyen dedikációs imát mondjunk, mert nincs ebbe benne. Igaz? Tehát három dolog fontos egy gyakorlatban. Egy, menedék bodhicitta, az az alap. Közepe maga a gyakorlat, Csénrizi, Guru Rinpoché, leborulás, siné, bármi. És a harmadik a dedikáció. Ez a három megvan. Mindegy, milyen szarról csináltuk. Valamit csináltunk. Ezt értsük meg. Mindegy, milyen rosszul ment. Ha ez a három megvan, valamit csináltunk. Ha nem csinálunk semmit, akkor nem csináltunk semmit. Értem? Tehát mindegy, milyen szarul ment. Ha ezt a hármat megcsináljuk, akkor valami volt. Ha igévád így nyúrod, ahogy én bémad úgy nyújtod, vagy ugyan már lepad, és a Szólom, de hidd a nyúzi banyat, a nyúbét a nabad, gyönyi gyegán a gyibál a duba, és a bizol a duba, és a gyabar papa, és a gyibál a gyűrűzöm, vagy a nyúzi dítel a gyűzi dönyi, vagy a gyerem, amikor szányi a kuszom nyúmi zinad, a gyönyi minyom, de bizon a gyönyi zinad, gyönyi zinad, a mellán duba, só. Köszönöm szépen. Ha nem csináljátok, nem az én hibám.